Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket itt a bevezetőknek a szilveszteri külön kiadásában. Ugyanis december 31-ét írunk, ami ugyan kölcse van, de azért mégis ide is begyűrűzött egy kicsit. És igazándiból a béke, a derű és a megnyugvás témakörében, ebben a három szóban találtam meg a mai témának a velejét, és hogy ez hogy is jelenik meg. A reggeli közben a lelki békém azonnal oda lett, amikor Szunin felkért arra, hogy ma este bevezetőt tartsak. Aztán ezután egész nap egy derűs együttérzéssel szemléltem saját magamat, hogy párbeszédet folytatok veletek egész nap. Mit fogok mondani? Hogy fogok megnyilvánulni? Mi lesz ez az egész? Mi ez a téma? Hogy van ez bennem? Satöbbi, satöbbi. És aztán a megnyugvást az azt hozta, amikor Anikó beszárította a hajamat. Na jó, nem. A megnyugvást valószínű az adja nekem, hogy most itt vagyok, teszem, és itt ültök velem szemben. És valahol megpróbálok cselekedni, valamit tenni, valamit mondani, valami értékeset, valami hasznosat, ami esetleg egy picit közelebb hozza hozzátok is a zent, vagy legalábbis, hogy nekem ez mit jelent. A béke témája... Azt hiszem, hogy nem kérdés. Ma is, tegnap is beszélgettem a családtagjaimmal, ismerősökkel, így az év vége kapcsán mindenki boldog új évet kíván a másiknak, és nagyon sokan mondták azt, hogy hát igen, jó lenne a béke, jó lenne, hogyha békés lenne ez az új esztendő. Mondták ezt háború kapcsán, mondták ezt családi karmák kapcsán, mondták ezt egyéni lelki állapotok kapcsán. Aztán nézegettem, hogy ez a béke, ez hogy van bennem. Valahogy ez a szó volt az első, ami így felmerült bennem, béke, béke, jó, igen, miért? Hát mert én is nagyon vágyom rá, mert nagyon sokszor, ha bár kifele békésnek tűnök, belül azért dolgoznak mindenféle szenvedélyek, dolgoznak mindenféle ragaszkodások, mindenféle félelmek. És a legérdekesebb, amikor azon kaptam magamat az egyik formális étkezésen, ahol ugye elvileg béke van, csend van, nyugalom van, mindenki teszi a, csinálja a formát, és... figyelgettem magamat, hogy ó, de jó, a Cili hozza a teát, hát ez szuper. Ő mindig úgy önti nekem, hogy nagyon finoman, nem kell sietnem, csak megrázom, és tökéletes. Hú, hát ez milyen jó. A legközelebbi alkalommal, fú, mondom, Zalán lesz, aki jön, mondom, nagyon gyorsan kell mozdítanom azt a tányért, mert úgy megdönti a teát, hogy annyit kell innom, hogy tele leszek. Szóval így rögtön felmerült bennem, hogy jó-jó, béke van, de kint igen, de hogy belül, tetszik, nem tetszik, akarom, nem akarom. Ez valahogy mindig ott van, és ez egy egyszerű szitu, és még nem is olyan kellemetlen. Szóval így elkezdtem gondolkodni a békén, meg ezen az egész kívánságon, amiket hallok, megfogalmaznak, hogy... a béke az hol is van? A világból folyamatosan azt halljuk, hogy konfliktusok vannak, háborúk vannak, szenvedés van, és hál' Isten itt a templomban nincs tévé, meg most keveset beszélünk, tehát nincs mit beszélni ilyenekről, de amikor hazamegyek és édesanyám a tévé előtt ül, azért általában ezt látom. És nem azzal tápláljuk a tudatunkat, hogy milyen jó, békés és derűs történések vannak a világban, hanem pont azzal, hogy mi az, ami még az inger küszöbünket még egy kicsit följebb viszi.
Szóval kívülről annyira nem számíthatunk békére. Karácsony, béke ünnepe. A családok nagy többségében azért ez elég megterhelő. Mert én ezt akarom, én nem ezt az ajándékot akartam, most a ünnepek után vissza kell minni, ki kell cserélni, már azt hittem, hogy sosem megy el az anyósom, stb. Szóval a családokban is nehéz megtalálni a békét. Na jó, akkor eljövök Jolcséra. Eljövök elvonulni, mert hogy itt tényleg csend van. Meg igazán azon se kell gondolkodnom, hogy mit csináljak, mert nagyjából tudom a formát, néha rám szól az egyik darmatanító, vagy a mester, akkor összeszedem magam, és akkor igazándiból csend van az erdőbe, csend van egymással, és hol van a béke? Hát nem könnyű megtalálni. Akkor meg pláne nem, hogyha még a koanszobába is be kell menni. Mert hogy ez volt a másik ilyen tapasztalás, hogy nagy békésen üldögéltem ugye az esti ülőmeditáción, és hát természetesen koan interjú, csengő. Mikor kijöttem, akkor már nem voltam olyan békés. Mert hogy nem tudtam a választ. Megint nem tudtam, de már legalább 3 hónapja nem tudom a választ. És akkor azt hallom, hogy válj egyé a koan lényegével. Na hát ez még inkább kiverte a biztosítékot. Hogyan? Értem én, de hogyan? És ez így dolgozik bennem, és igazándiból próbálom ezt egy derűvel szemlélni, mert azt hiszem, hogy talán ez a legjobb megoldás, és így kapcsolódik a békéhez a derű, hogy mégis magunknak mennyi mindent legyártunk. Legyártjuk a ragaszkodásainkkal, a félelmeinkkel, és hozzárakunk jó pár olyan réteget, ami aztán valójában ott sincs. Ha ezt nem derűvel szemléljük, akkor a gyakorlást valószínű elég hamar feladjuk. Mert a koan szobából lehet, hogy 25-ször is úgy jövünk ki, hogy hát ezt nem tudom, ez nem megy. És nem csak a koan szobából, hanem egy csomó olyan élethelyzet van, egy olyan csomó olyan kapcsolódás, amiben nem tudjuk a választ. Próbálkozunk, de nem feltétlenül lesz jó megoldás. Sőt, van, amikor még rosszabb lesz, teszek valamit, aztán hát nem az van, amit vártam. A béke és a derű talán segítenek ebben. Viszont megnyugvást azt nekem legalábbis most ott tartok, hogy nagyon nem könnyű találni. És ez megint a koan praxis az, ami így előhozta bennem ezt a megnyugvást, hogy mennyire vágynék rá. Persze vannak helyzetek, amiket megoldok, és akkor az ad egyfajta megnyugvást. Persze vannak nehéz helyzetek, amiket aztán szuperül lehet menedzselni, és az ad némi megnyugvást. De aztán újra és újra azon kapom magam, hogy van egy pont, amin nem tudok túl lenni. A koan, amin most vagyok, az egy olyan szitu, ahol két helyzet közül dönthetsz. Hát egyik sem az, amit úgy szeretnék. Tehát így, mint akit kifeszítenek, ott vagyok egy ilyen kereszten. És ha erre döntök, akkor se jó. Ha arra döntök, akkor se jó. Próbálkozom mindenfélével, de ezen a szinten nem megy. Akkor hol megy? Nincs megnyugvás. Válj egyé a koannal. Na jó, de mi van akkor, ha a koanod a halálról szól? Akkor hogy válsz egyé vele? Hogy engeded meg magadnak azt, hogy egyáltalán merjél bele menni ebbe az érzésbe?
És valahol itt jött fel ez a téma nálam, hogy valószínű akkor lehet, vagy tudok igazán megnyugvást, békét, és akár derűt is találni, hogyha ennek a koannak a kapuján valahogy át tudok menni. Hogy mennyire félek attól, hogy egyáltalán belehelyezkedjek ebbe az élménybe, hogy mennyire ragaszkodom a testemhez, ragaszkodom a kis érzéseimhez, a gondolataimhoz, és mennyire nem engedem meg magamnak ezt a nem tudhatót. Úgyhogy van még mit tennem, és valahol ez motivál, hogy talán, ha ezen a még most nem látható kapun át tudok lépni, akár egy koan segítségével, akár bármi más praxis segítségével, akkor lesz megnyugvás. Amikor van egy út, a legkomolyabb helyzetben is. Mert azt gondolom, hogy ha az ember az élet és a halál közti átjárót, kaput megtalálja, akkor utána már minden helyzetben képes békével, derűvel és talán egy megszabadulással helytállni. Most ezek vannak bennem így, dolgoznak bennem itt a kyolcs alatt. Még csak itt tartok. És arra is rájöttem, hogy a békét azt így nem kívülről fogom megkapni, se a megnyugvást nem kívülről fogom megkapni. Persze az nagyon megnyugtató, hogy bólogattok, meg szeretettel néztek rám, meg itt lehetek, meg van feladatom. De hogy a belső munka nélkül ezek mind-mind csak valamilyen módon egy olyan forma, ami egy darabig megtart, de csak egy darabig. Úgyhogy kitartóan kell keresni ezt a kaput, azt gondolom. És én nagyon remélem, hogy mindannyian azért vagytok itt, hogy elcsendesedjetek, és ilyen kapukat találjatok. És aztán, hogyha van egy egyéni belső béke, akkor azt lehet, hogy tovább lehet vinni a kis családra, barátokra, ismerősökre, ismeretlenekre, akár az egész világra. Valószínű a háborúk nem fognak megszűnni, legalábbis ahhoz én egyedül kevés vagyok, de amit tudok, azt igyekszem megtenni. Úgyhogy én ezzel kívánok nektek nagyon-nagyon boldog új esztendőt. Nagyon kívánom, hogy gyakoroljunk sokat együtt, és kultiváljuk magunkban a békét, próbáljuk derűsen szemlélni a helyzeteinket, és találjunk megnyugvást a tanításban, a tanítóban és a tanítványi közösségben. Köszönöm szépen!